a kézzelfogó alapítványba. Kézzelfogó alapítvány a munkahelyem. Megyek a poszterra, mert sok embert értesíteni kell, mert indul a fogadtel rendezvény. Tavaly is nagyon jól éreztük magunkat a fogadtel rendezvényen, kézműveszkedtünk, zenét hallgattunk, ezt szóval nagyon jól éreztük magunkat. Hogy idén milyen lesz, azt hamarosan elmondom. Következőleg néhány kollégámat fogom majd bemutatni.